Itt van Lester. The Templars are in position, but Ian won't budge. Yeah, I had a hunch, but I know someone who can take care of that. Come, follow me. Ó, akkor nem ment vissza a mocsári táborhoz. Ott van egy barlang, nézzétek. Ezt jelöljük már, kérlek titeket, hogy így a barlangot, jó? És akkor majd visszanézek. Harc lesz bent az erdőben. Habár látok valami fényt. Ez mi? Nem látok az orromig. Wow, milyen szép a vízesés. Mi a tököm ez a néhány fickó? Milton, ő volt a mágus, a tűzmágus. Itt van Diego, Gorn. Mi a tökön folyik itt, skacok? Lefagyott, nem tudok mit csinálni. Se előre, se hátra. Az escape sem működik, skacok. Ezt komolyan mondom. Ez mi volt? Sorry, I'm a bit busy. Didn't think they were still dealing with that. Can't right now. Later. Beakadt a játékom, skacok. Can you teach me something? Sure, why not? I could help you improve your dexterity or get some strength into those arms. Come back soon. Still got a lot to learn. Same shit, different day. Maybe later. Another time. Later. What was I doing? Can't take care of everything. Mi a tököm történt? Retrieving the focus stone didn't quite. Szó sem jutok. You could be drowning, and all they do is throw you. Maybe later. Later. Can't right now. Another time. Don't think that's gonna change. Sleeper awaken, brother. Sleeper awaken. Logikus. Ez logikus, hogy mondta Lester, hogy kövessem. Oda mentem, beakadt, volt valami hiba, és kész. Sakmat. Talán még arra tudok következtetni, hogy este van, de hát ez is egy hülye. És látjátok, nincs itt éjjel. De hogyha ez most így nem orvosolható, az egy hatalmas, de tényleg rohadt nagy negatív kritika. Ez valami brutális. Nem állt helyre. Ez itt vége. I'm a little can't right now. Later. I'm a little busy. Ez ennyi volt. Tehát bebegolt a Gothic 1 remake, és nem lehet tovább vinni a küldetést. Another time. Hát srácok, I'm a little busy. ez ennyi volt. Szóval ez biztos vagyok benne, hogy megy a negatív kritika a Steamre, mert ekkora hibát, az, hogy valaki permadeath módban próbálja végigvinni, és beakadt a küldetésem. A hülyeség. Mik ezek a küldetés frissítések? A templomosok közül 3 állítólag jól ismerik a bányát, és annak járkálói. De miért? Mint hogyha rossz sorrendbe állítaná fel az egészet. Már haló, megtaláltuk, haló, tudjuk, hogy miről van szó. Haló. Mint hogyha a falnak lenne beszélve, és utána a küldetés sorozat visszavisz teljesen az ismeretlen zónára, hogy hát nem tudom, hogy hol lehet a fészek. Mindenki tudja, hogy hol van a fészek. Szerinted hülye vagyok, hogy majd újra kezdem, és akkor lehet, hogy jaj, belemegyek megint egy bugba, vagy mint valami pályakezdő, hogy jaj, elrontottam vissza játék betöltése. Hagyjál már engem a játék betöltésével, nem azért akartam élvezni a permadeath módot, hogy aztán majd megint visszatöltögessem, mert a játék bugos, és nem bír tovább haladni a küldetés sorozatban. Ez egy vicc. Akkor inkább nem játszok a játékkal, és kész. Mit csináljak? Ez egy hülyeség, ez is csak egy ilyen reddites szarság, amiket olvasol. És a karaktere nem csinált semmit, egy helyben álltak, oké? Okay? Hiába írják azt. Egy játékfejlesztőnek erre gondolnia kell.
Erre gondolnia kell. Ez olyan, mintha egy autószerelő valamit nem tenne a helyére, mert nem gondolja végig, hogy jó, van rá esély mondjuk. Tényleg van rá esély? Ez egy hülyeség. Neki ez a munkája. És tetemes pénzösszegeket szednek be, neki erre gondolnia kell. Leírtam, megbasszam az egész Steamet, én kipróbálom vaznak, de esküszöm, az egész monitort a fejedbe fogom húzni, hogyha ez egy hülyeség, amit mondasz nekem, és most csak ezért csinálom megint ezt a szart. Komolyan mondom. És ez a fos szar is, mivel permadeath módban vagyok, folyamatosan menti a játékállást, tehát még arra sincs esély, hogy esetleg visszatöltsd. És abban is biztos vagyok, baznak, hogy a Steamen csak ezért van lehetőség elektronikus véleménynyilvánításra, mert hogyha ezt fizikálisan tennénk meg, akkor nagyon sok játékos megfogná a monitort, és a fejlesztő csapatnak a seggében nyomná fel tövig. És amikor csattanna a gumikesztyű, hogy jöhet a következő, egyesével mindegyiknek, de ugyanazt, szünet nélkül, betol, kitol. 8 órába, bazd meg, 8 órába, mert a tököm tele van. És erről beszélek egyébként, hogy az összes játék drágul, felmegy 70 euróra, holnap 80 euró lesz, pont úgy volt Magyarországon is a kiló kenyérrel. Nem tudom, mikor 2010 valamennyiben egy kiló kenyér volt 200 forint, utána lett 250, utána lett 300 forint. Most mennyibe kerül? 1000 forint. És ez mind normális, mert elfogadják az emberek azt, hogy minden szarabb. A múlt héten pedig odajött hozzám egy 19 éves magyar gyerek, és a következőt kérdezte tőlem. Krypton, mi a problémád azzal, hogy manapság a játékok 70 euróba kerülnek? Szerintem az teljes mértékben egy jó árarányérték érte. Oké, srác, de gondolom azért véled így, mert még mindig anyádnak a csecsét szopod. Nem te tartod el magadat, a családodat, a saját házadat. És szerintem hülye vagy. Abból engedtem következtetni, hogy szerinted tolerálható az, hogy egy játéknak az ára lassan egy tank benzin. Emiatt lesz a jövőben is pont így, hogy a gazdag ember még gazdagabb lesz, az átlagember pedig csak egy átlag. Mert a világon az embereket annyira normalizálták már arra, hogy minden egy szar, hogy az ember már nem is tud különbséget tenni a minőség és a szemét között. Ez szomorú. Rohadtul szomorú, baszki. A legnagyobb probléma ezzel csak az, hogy tudnék egy határozottabb véleményt alkotni, csak akkor letiltana a YouTube. Vagy letartóztatnának. Olala. Kikötözném egy traktorkerékhez, és egy gömbfagyit a homlokára nyomnék, és azt mondanám neki, hogy befogtalak unikornis, az enyém vagy. Vagy küldenék egy SMS-t az anyjának, hogy születtek új kiskutyák. Nem kell neki egy, mert a fia csinálta. Nem arról van szó, hogy mérges vagyok, csak egy kicsit türelmetlen. Egy dolgot szeretnék veletek tisztázni, srácok. Hogyha egy fejlesztő csapat, mint a Gothic egy remake-je, beleilleszti a játékába a permadeath játékmódot, mint lehetőséget, akkor ezzel azt az üzenetet közvetítik a játékosok iránt, hogy igen, nyugodtan belekezdhetsz ebbe, mert a játékunk sziklaszilárd. Na most a Gothic egy remake-je bugos. Elakadtam a fő küldetésben, szóval nem tudom felfogni, nem vagyok képes tudatosítani, hogy ezt mégis hogyan gondolták. Miért nem illesztették bele csak a hard módot, mint legnehezebb fokozatot, és mondták volna azt, hogy figyelj, a játékunk még nincs teljesen kész, még csiszolni kell rajta, oké? Egy kis toleranciát kérünk, egy kis megértést, de nem sokára érkezik mondjuk egy új patch-el együtt a permadeath játékmód, de nem, mert a fejlesztő csapat kretén hülye volt. És előre hamarabb beletették a permadeath játékmódot, mintsem azt biztosították volna, hogy a játékok ne legyen akadásmentes. Nem vagyok képes felfogni, de szerintem nem is kell. Legalább rájöttem, és legalább szembesítelek titeket ezzel, hogy miért nem érdemes belekezdeni egy ekkora kihívásba. És beletenni egy permadeath játékmódba 20 órát, úgy, mint én. Azért, mert nem csak attól kell félned, hogy meghalsz, hanem hogy találkozol egy buggal. És nem tudod visszatölteni a játékot. Mert ilyen lehetőség permadeath játékmódban nincs. Szóval ez ennyi volt, ha csak Balázs valahogy nem segít rajtam, mert nekem a tököm tele van az egésszel. Szóval külső segítséget kértem, mert nekem már elfogyott a türelmem, tekintve, hogy 20 órát tettem a játékba, hogy teljesítsem nektek a permadeath kihívást, és nekem már ez nincs türelmem. Szóval Balázs felkínálta nekem azt a nagyon rendes segítségét, hogy ő majd elviszi nekem a játékot, de viszont csak hard módban, sajnálom, mert hogy ugyebár gondolkozzunk előre, mi arra a garancia, hogyha Balázs is megpróbálja elvinni nekem permadeath fokozaton, hard módon a játékot idáig, és nem akad be neki is. Akkor hiába volt minden.
Tulajdonképpen ez nagyon bosszantó és szánalmas. Én úgy gondolom, hogy ez szánalmas, hogy egy ekkora játékot így ki tudnak adni, hogy ez nem egy mellékküldetés, nem csak egy opcionális lehetőség, hanem a fő küldetésed, és az egész egy kuka. Nem tudom elhinni, elképzelni azt, hogy nem volt senki, aki ezt letesztelte volna, és korrigálta volna benne ezt a hibát, hanem úgy voltak vele, állítólag az a megoldás, hogy Lester elé kell állnod, amikor oda mentek a vízeséshez, és be kell blokkolnod, és hogyha te hamarabb odaérsz, akkor utána Lester valahogy téged kikerül, és utána beugrik a dialógus. Ez egy így kicsit viccesen hangzik, de mindegy. A Balázs azt mondta, hogy 1-2 nap valószínűleg mire el tudja ide vinni a játékot, mert ugye ő dolgozik. Szóval sajnálom, srácok, ez van. Fogjuk fel pozitívan. Nem tudom, hogy ebben mi a pozitivitás, de ez van. Szóval ennyi volt a permadet. Nagyon szépen köszönöm, aki eddig is követett, és akkor valószínűleg hard módon fogjuk folytatni 2 nappal később. Nagyon szépen köszönöm, sziasztok!